Az erős nyári napsütés sok kertészetnek jelent égető kihívást. A megfelelő árnyékolás évről évre fontosabbá válik mind a termesztők, mind az árudák számára. Ha erre a problémára egyszerű, de professzionális megoldást keres, akkor az ideális választás a Rovero AgroQuick rendszere. Ez az árnyékoló gyorsan és egyszerűen telepíthető, hegesztés és betonozás nélkül. A szerkezet időtálló horgonyzott acélból készül, és 4x4 méteres blokkokból áll. Az 5 választható mononet szövet különböző intenzitású árnyékolást biztosít és hosszú élettartamú. Opcionálisan az oldalfalak borítása is lehetséges. Az egyszerű építésnek köszönhetően ideális megoldás például bérelt terület árnyékolására, mivel nem szükséges betonozni. Árudák esetén pedig nem csak a növényeknek, hanem a vásárlóknak is kellemesebb környezetet biztosít. Előzze meg a túlzott napsütés okozta károkat, és válassza az AgroQuick rendszert. Magyarországon forgalmazza az Agrocontrol.